csak ennyit mozog. Aha. És nézd, a 1 atmoszféra alatt is megy. Na figyelj, másfél atmoszférára. Várjál. Rászabott a gyújtászabott, megszokott van. Jól esik. Ne, hát normális erőktől kell hozzá. Ennek olyan gyenge fúvókáid belül, én ismerem, tudom, hogy ez nem fogja bírni nagyra. De nézd meg, amikor gáz. Jó, csak azt mondom, hogy az a reduktor, azt tudtam, hogy az nem fogja bírni a izét. Hát annak olyan kicsike fúvókája van belül, ez nem fogja bírni. Várjuk meg még az alapjáratot, hogy mit alakít vele, jó? Nem az alapjára? Nem gyors? Ilyen volt, idéve is ilyen. Meg még hideg is a motornak, azt lehet, hogy mit csinál. Ez a hideg gázérzékel, meg hideg idéz minden. Hát azért gondoltam, hogy... Hát ez elég sok ezt, hogy